első Muay Thai Tigra Kupa nevezőit két csoportra bontottuk. Vannak a 5 meccs alatti harcosok, és vannak az 5 mérkőzéssel, több meccszámmal rendelkező fiatalok. Úgyhogy így a kezdőbb szintű versenyzők is lehetőséget kapnak a fejlődésre, hogy meccsrutint szerezzenek, valamint a már rutinosabb, tapasztaltabb harcosok is meg tudják magukat méretni. Minél előbb kezdik el a gyerekek a versenysportot, annál több meccszámmal és annál nagyobb meccsrutinnal fognak fellépni a felnőtt korcsoportba, ami egy óriási előnyt jelent. Kurdi Pisti mindig bevállalós fiú volt, úgyhogy örülök, hogy a feltörekvő fiataloknak egy ilyen jó kis nyári rendezvényt tudott összehozni, teljes lelkesedéssel. Versenyzőknek azt gondolom, hogy tapasztalatgyűjtés szempontjából nagyon fontos, hogy minden hónapban jussanak ilyen lehetőségekhez, hogy csiszolják a tudást, és hát ugyanez az edzőknek is, hogy lemérik, hogy a tanított technikákból, stratégiákból mit tudnak a versenyzők bemutatni, összehozni a fejlődésükhöz, és tudnak gyakorolni. A Tigra Kft. A szponzora ennek a rendezvénynek és a házigazdája. Nagyon nagy megtiszteltetés a számomra, hogy vendégül láthatlak benneteket. Kurdi Pistit 28 éve ismerem, amióta a Tigra Kft. Alakult, azóta több kollégám jár hozzá, amatőr sportolóként sportolni. Szerintem nagyon-nagyon sokat lehet tanulni a Muay Thai versenyzőktől, akár szerénységet, kitartást, bátorságot, egymás tiszteletét. Nekem azt tetszik különösen benne, hogy kicsit ilyen nem annyira hétköznapi, kicsit úgy érzem magam, mint hogyha én is egy hős lennék egy akciófilmből. Van egy nagyon támogató közösség, akiket így megnyertem mondhatni, mióta csatlakoztam az Egyesülethez, és tényleg nagyon támogatóak, úgyhogy én nagyon jól érzem magam.